4 óra 22 van. Általában nem ilyenkor szoktam kelni. Általában 1 órával később, de mivel ma 8-ra megyünk oltásra, ezért ma muszáj hamarabb elindítani a napot, hogy időben odaérjünk. Szóval reggeli, kávé, mozgás, és indulunk. Egészség. Nem akarom játszani a sportember, de újra elkezdtem futni, és csak azért nem fogok most róla beszélni, mert nálam ez időszakos kérdés. Nyáron előjön, télen háttérbe szorul, de az már nálam fél siker, hogy sikerült eljutnom oda 1 hónap alatt, mint ahol fél évvel ezelőtt voltam. Hisz múlt héten 7 napból 4-et lenyomtam 8 kilométert, tegnap 6 kilométert, ma pedig úgy terveztem, hogy 8-at, és az sikerült is. Közben csepeg rólam a víz mindenhol, pedig már voltam zúnyozni. 8-ra megyünk oltásra, azután pedig folytatom. Egy szalonnadarabot találtam a széken. És mivel én nem eszek húst, a bűnös csak egy valaki lehet. Nóri, itt hagytad a szalonnádat a széken. Persze. Siessünk nagyon? Hát még izében be kell ugrani. Hát ez csak 8-tól nyit. A patika. Jó, akkor nem kell annyira sietni. 5 perc alatt ott vagyunk a dokinál. De én fogok bemenni a patikába. Te mész a patikába? És akkor én menjek? Nehéz ez a gyermek. És akkor én menjek be a dokihoz? A babba? Adsz nekem egy textilt? És akkor milyen oltást fog kapni? Szív. Majd én azt ő tudja majd? Igen. Ahogyha nem érsz vissza? Igen. A kötelező védőoltás, meg a meningokokkusz szív. Jó. Januártól van nálam a Skoda, az a Skoda, amiről már ugye csináltam videót, és amin most a kamera is van. Szóval én úgy vettem ezt a kocsit, hogy alig volt rajta sérülés, itt csak apró kőfelverődésekre kell gondolni, és fél év használat után több sérülés keletkezett rajta, mint 10 év alatt. És nem tudom, hogy ez minek köszönhető, mert tényleg nagyon vigyázok rá, de egyszerűen vannak dolgok, amire nem tudok vigyázni. Gondolok itt például a kőfelverődésekre, mert azóta lett rajta plusz 1, 2, 3, 4, valamint mandarin nagyságú jégeső. Apropó jégeső. Beszereztem egy jégeső elleni ponyvát is, és titkon remélem, hogy sosem lesz rá szükségem, mert hát hiába a ponyva, azért nem szeretnék kockáztatni még egy szélvédőcserítést, megszámoltam 17 horpadást. És ami a horpadásokat illeti, sikerült kijavítani őket, kivéve ezt az egyet, persze fényezés nélkül. Szóval összességében nagyon szép munkát végzett a mester. Szóval innen is köszönöm szépen, és le a kalappal előtte, mert azt hittem, hogy szeretett Skodánk már sosem lesz a régi. És hát milyen az ember, most pedig az egy kis horpadás idegesított a jobb belső ajtón. Pont a törésnél látszik, hogyha oldalról belenézek, idegesít, de hát ez van. Elől is van egy kis repedés, megrepett a fényezés, azt is már csak újra fényezéssel lehetne megoldani. Szóval ez a helyzet a Skodával. Ha már volt egy videóm a középiskolás éveimről, és ebben a videóban arról beszéltem, hogy a középiskola volt életem egyik legrosszabb 4 éve. Mint az látszik a csatornámon, nem szoktam szponzorációkat elvállalni, és nem is szoktam ezekre a felkérésekre válaszolni, kivéve, hogyha közvetlen telefonon keresnek meg,
de akkor is csak annyit mondok, hogy köszönöm, nem élnék a lehetőséget. De nem mindegy, nem is ez a lényeg, hanem csak azt szerettem volna ebből kihozni, hogy csak kapnék egy olyan felkérést, hogy legyek valamilyen oktatási rendszert megreformáló program arca, akkor én ott lennék az első sorban. Sőt, mennyire adnék egy olyan videót, ahol 5 tanár és 5 rossz tapasztalatokat szerző diák, középiskolai diák vitatkozik egymással, érvekkel. A lényeg, hogy szívügyemnek érzem az oktatási rendszert, mert tudom, hogy milyen mély nyomokat hagyott bennem, és lehet, hogy hihetetlen, de így 5 év elteltével is még van, hogy azt álmodom, hogy kihívnak felelni, és nem tudom az anyagot, mert a sok bemagolandó oldal mellett azt a plusz egy oldalt már nem tudtam bemagolni, és pont azt kérték. Voltam olyan szerencsés. Ja, de be tudtam volna, hazudok. Csak akkor nem 24 órából kellett volna állni a napnak, hanem mondjuk 40 órából. De most, hogy belegondolok, ez sem megoldás, mert akkor ezzel párhuzamosan a tanórákat is növelnék, és 7 óra helyett napi szinten lenne mondjuk napi szinten 14 óra. Szóval innen is látszik, hogy nincs megoldás. És látjátok, hogy mennyire látszik, hogy erről órákig el tudnék beszélni, de a lényeg, hogy ebben a videóban nem a középiskoláról, hanem az egyetemi évekről fogok beszélni, így egy év távlatából, amíg frissek az emlékek. Hát milyen lenne az, hogyha egy idős hapsi beszélne, hogy milyen volt az egyetem 40 évvel ezelőtt. Mert szerintem egy kicsit sem lenne hiteles a számból, legalábbis én mindig azt gondoltam, és sosem hittem el az idősebb emberek gondolatait, akik valahogy mindig azt éreztem, hogy biztos 86-ban végzett még az egyetemen, hogyan tudna nekem valaki tájékoztatást adni arról, hogy milyen a jelenlegi egyetemi helyzet, hogyha ő jelenleg nem is egyetemista. Megpróbálom nagy vonalakban összefoglalni mindazt, amit erről a témáról el szeretnék mondani. Kezdjük is az elején, mivel én a filmes szakmát választottam, ami eléggé kevés helyen van az országban, és még kevesebb helyen van államilag támogatva, szóval én a legközelebbi sulit választottam, ami még így is nagyon messze volt az otthonomtól, de nem volt más választásom, mert én csak a kamera előtt vagy a kamera mögött tudtam elképzelni magam már akkor is. És bár tudom, hogy nem látszik a videók minőségén a média szakember diplomám, viszont szerintem egyrészt a minőség az anyagi kérdés, másrészt pedig nehéz úgy vloggerként kreatívnak lenni, hogyha én saját magam vagyok az egyszemélyes stáb. Így, hogy már kipanaszkodtam magam az elavult eszközeimről és a lából lőtt alkotói szabadságomról, akkor folytatom az egyetem témát. Én egy alapszintet végeztem, ami 6,5 év volt, azaz 3 év, és így utólag már kijelenthetem, hogy ez a 3 év kevésbé sem volt annyira megterhelő, mint egy középiskola, vagy egy érettségi. És most vitatkozhatnánk arról a nehézségi szintekről, hogy a középiskola volt ennyire húzós, vagy az egyetem volt ennyire büfé, és azt sem mondhatnám, hogy az egyetem nagyon könnyű volt, mert tényleg az utolsó hónapokban már tényleg majdnem kikészültem a szakdolgozatírásnál. Én csak azt mondom, hogy én úgy látom, hogy az egyetem egy kicsit könnyebb volt, mint a középiskola. Szerintem ez a könnyebbség ott nyilvánul meg, legalábbis nekem nagyon fontos volt a szabad döntés és a szabad időbeosztás, központosítva szabadság. Szóval ez a szabadság és ez a felelősség engem sokkal, de sokkal jobban motivált, és így sokkal könnyebbek voltak a hétköznapok, mint a középiskolában. Igen, az egyetemen sokkal többet kell tanulni, viszont sokkal több időd is van rá. És igen, lehet, hogy lesznek olyan napok, hogy este lesznek az óráid, viszont lehet, hogy előző nap be se kell menned. És tudom, hogy unjátok, de muszáj vagyok ismét felhozni a középiskolát. Nekem az egyetemben azt tetszett a legjobban, és ez nem az egyetemet emeli fel, hanem inkább a középiskolát alacsonyítja le, hogy akkor mehettem ki WC-re, akkor ehettem, ihattam, amikor én akartam. Mert középiskolában ez egyáltalán nem így van. Sőt, mivel én kolis voltam, hogy délután 5-kor vitatkoznom kellett a nevelőtanárommal, hogy mivel 5-kor hazértem a suliból éhesen és szellemileg kimerülve, hadd menjek már el WC-re, és hadd egyek már egy falatot, és ne kelljen már mennem 5:30 az ünnepélyes megemlékezésre, mert totál ki vagyok merülve. Na de nem megyek bele, ez az egész egy ördögi kör volt, és nem hiába álmodom mind a mai napig erről, mert úgy éreztem, hogy bármit teszek, nincs rá megoldás. Szóval az egyetem ebből a szempontból sokkal lazább. Minden rajtad áll, és ez nagyon tetszett nekem, viszont az már kevésbé, hogy itt is meg szerették volna mondani, hogy miről mi legyen a véleményem. Mert ha a véleményem nem egyezett a tanár eszméjével, akkor húzzák ki az óráról. És egyszer tényleg kiküldtek, mert nem voltam hajlandó nézni egy csepegő vízcseppet filmelemzős órán, és úgy elemezni a kisfilmet, hogy
A csepegő vízcsepp dinamikája biztos csak a rendező szívritmusával van párhuzamban, így akarja tükrözni a vízcsepp a rendezőnek a lelki világát, de vannak kivételek, mert volt egy svéd tanárunk, aki tényleg művészi filmeket mutatott nekünk. Ritka, ha egy film tetszik nekem, de ez a film tényleg tetszett, Word of Glory a címet, hogyha jól emlékszem. De nem is a film a lényeg, hanem a svéd eszme és a tanárnak az eszméje, aki olyan feladatokat adott nekünk, hogy tessék egy film, nézzétek meg, és 3 oldalban írjátok le a gondolataitokat, a véleményeiteket, és fontos, hozzátette, hogy nincs rossz válasz, bármit írhattok. Sőt, az is itt van a fejemben, hogy egyszer megkérdezte, hogy ti magyarok miért hagyjátok ennyire magatokat? Akkor is volt valami botrány, és teljesen nem értette, hogy miért fogadjuk el, és mindazt, amit lenyomnak a torkunkon. Mint végül kiderült, nem is bírta ezt a mentalitást, mert évvégén visszament Svédországba. Gondolom a tanári kar és az egyetem vezetősége sem nagyon díjazta az eltérő gondolkodásmódját, és ilyen környezetben már pedig szinte biztos, hogy nem lehet tanítani. Szóval a felsőoktatásban, és ez most lehet, hogy egy kicsit csúnyán hangzik majd, sokak szerint, de szerintem pont nem. Szóval a felsőoktatásban én úgy éreztem, hogy én csak egy neptunkód vagyok. És nekem pont ez volt a kulcsa annak, hogy nem tört bele a bicskám az egyetembe. Senki nem törődött velem, senki nem mondta meg, hogy mit csináljak, nem lógtak a tanárok a nyakamban, nem kellett senkinek sem magyarázkodnom, hogyha én most kivettem egy napszabit, úgy döntöttem, hogy egész fél éve bejártam minden órára, akkor én most nem szeretnék bemenni órára, akkor nem mentem be. Szóval én voltam a saját magam ura, nem kellett senkinek magyarázkodnom, hogyha például felálltam az óra közepén, és ki szerettem volna menni WC-re, vagy ki szerettem volna menni, éhes voltam, még akkor sem, hogyha felálltam, és hazamentem, mert hívott a futár, hogy már épp ott van a koli előtt. Nem tagadom, voltak nehéz pillanatok a vége felé, főleg a szakdolgozatíráskor, amikor már egy hét alatt egy mondatot sem sikerült írnom, és ekkor nagyon mély ponton voltam, úgy éreztem, hogy én új infót már nem tudok egyszerűen belegyömöszölni az agyamba, elértem az agyam kapacitásának a teljes 100%-át, és bármit akartam volna rápakolni, bármilyen infót egyszerűen nem tapadt meg a fejembe, de azért valahogy mégiscsak sikerült. Nem titok, hogy én sosem voltam valami nagy társasági ember. Az egyetemi éveim alatt körülbelül 3-szor vagy 4-szer voltam bulizni, ezen alkalmakor is csak a szakestek miatt. Utána már nem is mentem a szakestekre sem, mert nem szóltak másról ezek a szakestek, mint a lerészegedésről, és ebben én már nem szerettem volna részt venni. Még mindig ez az egymásra licitálás ment. Ki mennyit tud inni, ki mennyit hívott tegnap, vagy hogy holnap ki mennyit fog inni. És most már pláne, de már akkor sem voltam az ember, akit a piával jellemeznek. Koli. Hétköznap nagyrészt egyedül voltam, de nem is volt baj, mert legalább tudtam csinálni a videókat, hétvégén pedig jött hozzám Nóri. Olyanokat berendeltünk, hogy úgy jártak már hozzánk a futárok, mint hogyha hazajöttek volna. Mivel földszinten laktam, már volt, hogy csak bekopogtak az ablakon, és kinyitottam az erkélyajtót, és úgy adták be a kaját, én megadtam a pénzt. Szóval ebből a szempontból a koli egy jó pont, de itt is lehetnek eltérések. Például a mi kampusunkhoz 4 koli tartozott, én voltam az egyik legjobb koliban szerintem, mert olyan volt, mint az apartman, és nem is volt sokkal drágább, mint a többi, egy 1000-es se volt drágább, mint a többi, szóval szerintem ezt a pénzt megérte. Szóval összességében a koli ebből a szempontból nem volt rossz. Voltak állatok, mindkét értelemben. Ilyen bajuszok futkoráztak a falon, imik ugrottak ki az ablakon, meg csövesek aludtak a konyhában, mész ki reggel egy csöves, meg ott fekszik a hűtő előtt, és most nagyon szívesen beszúrnék róla pár képet, de nem akarom rossz színben feltüntetni a másik oldalt sem, meg hát ezek nem is voltak olyan nagy problémák, mert legalább egy kis színt vittek be a stresszes egyetemi hétköznapokba. Szóval én, ha újra választhatnék, és fontos kiemelnem, hogy ez is suli függő, akkor én sokkal inkább szereznék 2-szer alapdiplomát, mint egyszer érettségit. És mondom, hogy ez mindig csak az én személyes véleményem, lehet, hogy sokan nem fognak ezzel egyetérteni, de én ezt tapasztaltam, csak erről tudok beszámolni. Sziasztok! Ja. Jöttem megnézni a bögréket. Szia! Csak egy bögrés, ugye mondta, a hibát is egyből mutattam. Igen. Aha. Jó, akkor... A kolléga itt erősködött el, hogy mondta, hogy ezek a betűk nem... Persze, jó, akkor választok. Miért vastagabb legyen a betű? Vastagabb? Igen. Kb. Akkor valami hasonló. Igen, szóval azért ezt úgy lássad, hogy nem? Jó, oké.
Ez nem lehetne fekete? Ez marad úgy kék. Tegnap telefonáltuk a nyomdától, hogy ma légy szíves fáradjak be. Most az előbb ott voltam egyébként a bögre dizájnnal kapcsolatban, mert túl vékony a betűtípus, és hogy nézzem meg, hogy mennyire tetszik a bögre, hogy akkor gyárthatjuk-e sorozatban. Hát tényleg volt valami gubanc a dizájnnal, túl nagyra sikeredett a logó, a betűk túl kicsik voltak, és ezért nem látszódtak, szóval most haza kell mennem, átszerkesztenem a bögre dizájnt és visszaküldenem, utána megint be kell mennem majd leokézni, hogy tetszik-e, és akkor mehet-e sorozatban. Ja, és videóban még nem is mondtam, hogy ezentúl minden új csatornatagnak postázok egy hálakártyát, valamint minden új csatornatag és minden csatornatag havonta részt vesz majd egy sorsoláson, ahol majd ajándéktárgyakat sorsolok ki, például egy bögrét, de lesz olyan hónap, például karácsonykor, például tuti, amikor több nyertes is lesz, nem csak egy. Sőt, lehet, hogy havonta 2 nyertes lesz. Mondom, ez még majd kiforja magát, de én egyelőre ezt tudom ajánlani minden csatornatagnak, de ahogy elnézem, még ez is jóval több, mint amit a többiek ajánlanak. És itt szeretném megragadni az alkalmat már a videó végén, hogy megköszönjem minden csatornatagnak azt, hogy anyagiakkal is hozzájárultok a csatornám fejlődéséhez. Nagyon szépen köszönöm mindegyik őtöknek. Most én itt szerintem be is fejezném ezt a vlogot. Ennek a videónak még holnap fel kell kerülnie, szóval ma meg kell még vágnom. A témát már kifejtettem. Szóval köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!